Sziasztok! Ebben a videóban egy Lidl bevásárlás lesz. A szokásos heti bevásárlásom, illetve egy kicsit azt is megnéztem, hogy a Spice-ban mik fogytak el, és azt is szerettem volna egy kicsit feltölteni, úgyhogy ezzel kicsit kiegészült ez a rendes heti bevásárlás, hisz nem csak egy hétre elegendő élelmet vettem, hanem kicsit hosszabb távra is gondolkodtam, és mindenképpen azzal a szatyorral kezdjük, amik a fogyasztóba fognak most bekerülni. Legalábbis azzal a szatyorral, ugyanis itt megbújt egy káposzta, és akkor közben már mondanám is, szokásos, hogy mi lesz így a heti menü a következő egy hétre. Káposztát vettem, egy fejet, és most ismételten lehetett olyan barátságosabb méretű fej káposztát venni, de még így is szerintem ennek csak a felét fogom felhasználni a káposztás tésztához. Ez Ákos egyik nagy kedvence, úgyhogy azt fogom elkészíteni. A másik feléből meg lehet, hogy csinálok valami salátát. Az a jó, hogy viszonylag sokáig eláll, tehát még akár az sem feltétlenül lesz, hogy a héten felhasználom, de a lényeg, hogy nem szabad róla megfeledkezni. A sorrendet még nem tudom, de lehet, hogy a káposztás tésztát fogom ma megcsinálni ebédre, majd még kitaláljuk. És akkor itt nem tudom, ez 6 darab alma. A 6 darab alma között megbújt egy sárga borsó, ugyanis kiszakadt a zacskó, úgyhogy beleraktam az almák közé, de ezt amúgy is általában átöntöm egy ilyen kis tárolókába, és akkor már nem fog szana szét borulni. Szóval a lényeg, hogy van itt egy sárga borsó, meg 6 darab Crimson Snow alma, és a sárga borsó például olyan, amit majd fogtok látni, ilyen tartósabb élelmiszerek, amikkel egyelőre még nincsen tervem, hogy mit csinálok, csak kezdett elfogyni itthon, és szerettem volna pótolni. És akkor a fagyasztott áru. Most már nagyon régen vettem fagyasztott áfonyát, és annál régebben szerintem fagyasztott mangót. Talán emlékeztek még arra, hogy volt egy ilyen napi vlog, vagy bevásárlós videó, ahol mondtam, hogy most egy kicsit leállunk a fagyasztott mangóról, mert nem volt a legjobb minőség, egy kicsit olyan fás volt, meg olyan semmilyen íze, de most úgy döntöttem, hogy eltelt pár hónap, adok neki újra egy esélyt, mert amúgy meg nagyon praktikus, hogyha van a fagyasztóban. Nekünk végképp, akik szeretnek reggelre ilyen zapkássá tenni, és akkor arra rákerül. Úgyhogy most vettem ismételten 2 ilyen fagyasztott gyümölcsöt. Vettem ezt a kiló cikcak sült krumplit. Ez is jó, hogyha van itthon. Erre is most nincsen egyáltalán tervem, hogy mi legyen belőle, de ez például arra is nagyon jó, hogyha, mint amit vettem is, csirke mellett csak így kisütök, ilyen gyroszos-szerűen, és akkor valami ilyen salátás, sült krumplis, csirkés egyveleget öntettel csinálok, akkor ez tökéletes erre, mert amúgy meg nagyon ritkán eszünk, és nekünk egy ilyen kiló, ez 2 evés igazából. Vettem csirke mellett, ismételten a szokásos GMO-menteset, és ebből is 2. Ezek is most mennek a fagyóba, mert az egyik az jó ilyen tartaléknak, felvágotthoz, vagy amit az előbb is mondtam, ilyen gyroszszerű valamihez. A másikból viszont ezt az indiai körit, csirkés körimet szeretném megcsinálni, és abból szeretnék majd egy külön videót. Anno, amikor egyszer csináltam egy ilyen miket ettünkben, talán, vagy nem tudom, már tényleg nagyon régen volt, akkor tökben írtátok, hogy nagyon tetszett nektek, és el is készítettétek, és hogy szeretitek, és úgy döntöttem, hogy könnyebben rá lehessen keresni, csinálok neki egy külön videót, majd itt a következő pár hétben fog kijönni. Akkor vettem sertés darált húst, ezt a 7%-os zsírtartalmút, ez is megy a fagyasztóba, de ebből is majd itt a következő napokban szeretnék töltött paprikát csinálni, és lehet, hogy még nem tudom, nincsen annyira szezonja a töltött paprikának, nem tudom, de ezt most úgy megkívántuk, úgyhogy majd fogjátok látni, hogy paprikát is vettem hozzá. Szóval a lényeg, hogy ezeket most rakom is be a fagyasztóba, és akkor mutatom a többit. És a többi majd már remélhetőleg ide kifér a pultra, amit nem raktam el, kicsit arrébb rakom. Szokásos zappehely, és nagyon örülök annak, hogy tetszett nektek az a videóm, ahol azt hiszem 8 különbözőféle zappelyhes receptet mutatok nektek, és nagyon sokan megnéztétek, és tetszett is, úgyhogy örülök neki, hogy nem csak mi szeretjük. Akkor
Ezt a zöld paradicsomot már vettem egy hónappal ezelőtt, és most megint megláttam, és most úgy voltam vele, hogy veszek, mert ilyen sima fürtös paradicsom az még van itthon egy 5-6 darab is akár, úgyhogy gondoltam, legyen egy kicsit változatosabb. Megszökött egy paprika, szóval vöröshagyma, ez most egy jó, hát most súlyra fogalmam sincsen, de szép nagy 6 darab vöröshagymát vettem, teljesen elfogyott itthon, úgyhogy pótoltam, és akkor már beszéltünk róla, de ez is azt hiszem 8 darab paprika, és úgy vagyok vele, hogy igen, ezek talán nem a legnagyobbak, hogy meg lehessen szépen tölteni, de ettől függetlenül amennyire tudom, majd megtöltöm őket, és amihez nincsen már paprika, abból csak gombócot csinálok, és akkor így lesz egy töltött paprika belőle. Vettem 2 doboz áfonyát is, nem fagyasztottat, mert majd hétvégén megyünk barátokhoz, és oda szeretném elvinni ezt az áfonyás mascarpone sütimet, amit ugyanúgy már nagyon sokan megcsináltátok, és írtátok, hogy tök jó, úgyhogy ezt fogom nekik vinni, és majd fogjátok látni a többi alapanyagot hozzá. Akkor 3 darab avokádó, ezek kőkemények, úgyhogy szerintem egy 4-5 nap múlva lesz csak jó. 3 hegyes erős paprika Ákosnak, egy uborka, és most így vettem ezt a kaliforniai paprika csomagot, mert így sokkal jobb árban volt. Ez amúgy 750 g, tehát 5 darab kicsit különböző méretű kaliforniai paprika van benne, de így akkor jók leszünk zöldségekkel. Akkor banánok, 2 doboz tej. Igyekszek úgy pakolni, hogy tényleg elférjünk. Egy liszt, egy cukor, mert most így a húsvétkor előtt teljesen elfogyott, és hát, mint mondtam, újra szeretnék sütni, szóval kellett pótolni. Friss tojás, egy zöld magozott olivabogyó, mascarpone, nem volt laktózmentes, és amúgy is nagyon le voltak rabolva a laktózmentes dolgok a Lidlben, majd fogjátok látni, hogy miért mondom, de most ettől függetlenül ezt el tudom készíteni, ezt a sütit így is, annyi, hogy előtte beveszek egy tablettát. Passzírozott paradicsom, ez majd a töltött paprikához. Tarkabab, ebből majd babfőzelék lesz, ez is majd itt a következő napokban valamikor, ez is Ákos kérése volt, mert ő nagyon szereti. Én is szeretem, megeszem, nem arról van szó, de általában neki jut eszébe, hogy ez legyen. Konkrétan 2 darab felvágottat hoztam csak csirke mellett, ezt a füstölt főtt Peacock Pure verziót. És akkor, mint mondtam, le volt rabolva a laktózmentes szekció, konkrétan görög joghurt nem is volt ez a nagyobb kiszerelés, úgyhogy most hoztam 3 kicsi sima laktózmentes joghurtot, a szokásos túró, egy mozzarella, és van még ilyen szeletelt sajt a hűtőben, az bőven elég lesz a hétre. Bulgur, ez is inkább csak a pótlás miatt. És már láthattátok múltkor, hogy most teljesen rászoktam arra, hogy ezt a fajta tortilla lapot veszem, mert ez nagyobb, és amúgy árban, tehát a kiló árban 100-150 forinttal drágább, mint a másik, ami egy kicsit kisebb, amiből van a teljes kiörlésű verzió is, de ennek szerintem sokkal jobb az állaga, könnyebben lehet tekerni és tölteni benne a dolgokat, úgyhogy ha szerettek ilyen szép nagy burítókat csinálni, akkor én ezt ajánlom. És akkor, ha minden igaz, az utolsó zacsi érkezik, úgyhogy picit csinálok helyet, mert ebben vannak a konzervek. 2 ilyen darabolt paradicsom, ezek mind szinte csak is a pótlás miatt vannak, tehát konkrét tervem nincsen vele jelenleg. 2 vörösbab konzerv, 2 kukorica konzerv, 2 ilyen fehér bab konzerv, teljesen rá vagyunk kattanva erre a fehér babra, nem is tudom, hogy régebben miért nem ettük, na mindegy. És 2 csicseri borsó,
gyakran csinálunk humuszt, és mi most már szinte csak így esszük a humuszt, és nem ilyen kész humuszt veszünk, mert ha van hozzá tényleg minden hozzávalód, akkor 5 perc alatt készen van, és olcsóbb. És hát nagy kedvenc a gyömbérsat. És akkor mielőtt mondom, hogy mennyibe is került, hogyha megtalálom, ezekhez a konzervekhez szerettem volna még mondani, hogy valamelyik nap egy kicsit utána néztem annak, hogy ilyen különböző boltokban, tehát Lidl, Aldi, Spar, Tesco, Auchan, ezeknél, főleg ahol online meg lehet nézni az árakat, ott megnéztem azt, hogyha most én ezeket meg szerettem volna venni máshol, mert többen írjátok, hogy miért csak a Lidlbe járok vásárolni, meg hasonló. Sokszor elmondtam, hogy nekem az van a legközelebb, tehát már csak emiatt is járok oda, de gondoltam, akkor megnézem, hogyha ilyen tartósabb élelmiszereket, akár bulgur, vagy a bab, vagy a lencse ilyenek, máshol szeretném esetleg megvenni, hogy akkor olcsóbb lenne valahol, és megérné azért a pénzért máshova elmenni, vásárolni, és azt kell, hogy mondjam, hogy egyáltalán nem. Tehát ezek mind a legolcsóbbak a Lidlben. Úgyhogy nekem ez is csak egy visszaigazolás arra, hogy persze én is szoktam néha bemenni az Aldiba, hogyha úgy járunk vásárolni, most, hogyha nem élelmiszerboltba megyünk, hanem nem tudom, ruhaboltba, vagy hasonló, az ember bemegy egy plázába, és ott esetleg egy Spar van, vagy Tesco, vagy nem tudom, akkor van, hogy néha benézünk oda, de nekem ezek a heti bevásárlások, nekem a legegyszerűbb az, hogyha a Lidlbe elmegyek, nem olyan messze van egy Aldi is, tehát van, hogy akár ha sétálunk, vagy hasonló, és hazafele valami eszünkbe jut, hogy venni kéne, akkor lehet, hogy odaugrunk be, de nekem egyszerűen ez a legegyszerűbb, hogy ide járok, és úgy érzem, hogy talán nem járok annyira rosszul. Na mindegy, csak gondoltam, ezt így elmondom, mert szerintem érdemes néha ezeket tényleg megnézni, hogy most azért, mert ott nem tudom, 50 forinttal olcsóbb, azért megéri átmenni egy másik boltba, idő, akár benzin is, hogyha kocsival kell menni, szóval nem tudom. Tehát, hogy persze ezt mindenki maga döntse el, hogy hogyan jár vásárolni, én csak ezt azért mondtam el, hogy lássátok azt is, hogy azért utána szoktam járni dolgoknak, és nem ilyen, nem tudom, vakon veszek meg mindent, hanem tisztában szeretnék lenni azzal, hogy azért jók-e ezek a vásárlások a többi bolthoz képest, hogy árban ez így megéri-e. Na mindegy, akkor most ezt így elmondtam. Nézzük, hogy akkor mennyit is fizettem. Ez most összesen 32.259 forint volt, és mint mondtam, nem egy hétre vettem meg a dolgokat, és a mai napon fog sülni a kenyér is. Úgyhogy ez lett volna már ez a kis bevásárlás. Remélem, hogy tetszik így is, hogy csak egy Lidl bevásárlás van, és nem egy napi vlog része, de igyekszem jönni a jövőben újra heti 2 videóval, csak ez az elmúlt időszak, ez az elmúlt egy hónap egy kicsit nehéz abban, hogy a videók elérést kapjanak, hisz rengeteg most a politikai tartalom, ami nem baj, hisz az emberek tájékozódjanak. Nem erről van szó, csak úgy érzem, hogy minden más egy kicsit így elnyomásba kerül, úgyhogy remélhetőleg a közeljövőben újra heti 2 videóval fogok nektek jönni. Addig is, ha szeretnétek támogatni, akkor lájkoljátok a videót, írjatok valami kommentet, még hogyha az csak egy szívecske is. Nagyon megköszönöm, és természetesen, hogyha nem szeretnétek lemaradni a videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!